Megvan a végére, hogy a következő olvasatot várjuk a díjkiosztáshoz. Bihar Zsófiát, mint a versenyszám győztesét, majd Laski Lili, Kis Boglárka, Csere Ágnes, Robert Orsolya és Varga Nikoletta helyezettek. Még egyszer, tehát Bihar Zsófia, Laski Lili, Kis Boglárka, Csere Ágnes, Robert Orsolya és Varga Nikoletta. Várjuk majd a díjkiosztáshoz. Díjkiosztás alatt lehet majd pályát nézni, és körülbelül 5 perc szünetünk lesz.